Elérkeztünk a mai nap utolsó előadásához, amelyet Ruben Wolochin fog megtartani. He's the guy who had always a question from the spectator side, aki a Finó Kaposvár felnőtt csapatának vezető edzője. A segítségünkre lesz Kovács Balázs a tolmácsolásban, és én nem is szaporítom tovább a szót, átadom nekik a terepet. Ruben, stage is yours. Okay, thank you. So, hello to everybody. I would like first of all to thank you for the invitation. Először is köszönöm a meghívást, hogy itt lehetek. To thank our guys to be on Sunday here. Köszönöm a fiúknak, hogy itt vannak vasárnap. And also to thank you because És nektek is I think köszönöm. on Sunday afternoon, being the last, you have to do this mandatory. Tehát, hogy vasárnap délután itt kell, hogy legyetek, ezért nektek is köszönöm, mert hogy ugye kötelező ez nektek. I will take something that Aristoteles used to say, that I don't know how much can I teach today, but I'm sure that I will let you think. Tehát nem tudja, hogy mai nap mennyit fog tanítani, de megpróbál gondolatot ébreszteni bennetek. The players who have been with me for longer than few weeks, they know that I like to speak. Tehát a srácok már velem dolgoznak jó pár hete, ők tudják azt, hogy én szeretek beszélni. But they also know that I have passion for our profession. Tehát azt is tudják, hogy nagyon nagy passzióm van ezzel a hivatásommal kapcsolatban. And my intention today is that after the presentation, at least you will question yourself as much as I do every day before the training, during the training when I do a lot of mistakes by coaching every day, and after the training when I analyze what we did and what can we do better for the day after. Hát azt szeretné, hogyha az előadás után mindenkiben felébredne egy olyan gondolat, hogy kérdéseket tegyen fel saját magának, hogy mi az, amit csináltunk edzés előtt, edzés közben, edzés után, és hogy mi az, amit a következő napon jobban tudnánk csinálni. When I choose the topic, amikor a témát választottam, what does it mean a good training? Mit jelent egy jó edzés? I have this question myself. Tehát saját magamnak tettem fel ezt a What does kérdést. it mean a good training? Mit jelent az, hogy egy jó edzést tartunk? And what does it mean a good training for you guys? És nektek mit jelent? I would like to hear. Szeretné hallani. And please don't be shy, otherwise I will pick somebody of you. Ne legyetek szégyellősek, mert akkor ő fog kiválasztani valakit. Sorry, Yotzi, what do you think about it? You can answer in Hungarian. Jóci, mit gondolsz? Jó gyakorlatok, jó munka, az egy jó edzés. Most lefordítottam neki, jó. Okay, structure. Struktúrált edzés, szervezett edzés. Okay. Somebody else? Valaki más? What gets its goal? The training is, good training is what training gets its goal. Okay. Or reaches its goal. Good. Somehow I think we are pretty well orientated. Úgy gondolom, hogy elég jól szervezettek vagyunk. And I would say that everything starts with the planning. Azt mondanám, hogy minden a tervezéssel kezdődik. The basic is the competition. Mindennek az alapja az maga ugye a versenyeztetés. We need to think everything about the competition. Mi nekünk mindent át kell gondolnunk a versenyzéssel, versenyekkel kapcsolatban. And it doesn't matter the level. We are always in a competitive environment. És ez nem a színtől függ, mert mi mindig egy ilyen versenyzős, versenyeztetős környezetben vagyunk. Therefore we need to set targets. Emiatt nekünk célokat kell felállítanunk.
And what I will ask you, please, is that to set up these targets, it doesn't matter. You shouldn't judge yourself if the target is good or not. Tehát állítsatok fel magatoknak a célokat, és ne ítéljetek meg előre, hogy azok a célok jók-e vagy rosszak. But perhaps I told the story last year when we were here. Talán tavaly már elmondta a sztorit, amikor ti is itt voltatok. That when I started to be a coach, amikor ő edző kezdett lenni, 1992-ben, I had a very promising group of young girls. egy nagyon bíztató csapata volt, fiatal lányoknak a csapata. And I was writing about targets for my team. És ő fölírt egy pár célt az ő csapatának. And then I show my program to my brother's wife. Ő megmutatta utána ezt a programot az ő testvérének a feleségének. She's working as a human resource manager in a huge company in USA. Ő egy személyosztályon dolgozik egy nagy amerikai vállalatnál. And when I asked about my program, what she thought, És she said, megkérdeztem, hogy mit gondol arról a programról, amit én készítettem, ő azt mondta, have you ever discussed with the players the targets? hogy ezt megbeszélted a játékosokkal is? Have you heard what Gabor is interested to get better? Tehát meghallgattad azt, hogy például a Gáborra az miben szeretne javulni? And then the first thing I thought is, I'm stupid, because I was organizing something on my personal interest without paying attention that the most important we have is our team, and we have to organize everything to make the players better. Én tehát először hülyének gondoltam magamat, mert csak magamból indultam ki, holott nekem figyelembe kell vennem a játékosoknak a fejlődését, és az kell lenni az elsődleges célnak, hogy a játékosok fejlődjenek. And even if we program the things not very good, the players anyway will improve. But when the things are better programmed, most probably they will improve faster. Tehát, hogyha a terv nem elég jó, akkor is fejlődni fognak a játékosok, de hogyha egy jó programunk van, akkor a játékosok fejlődése sokkal gyorsabb lesz. Therefore, I think setting targets, it's very important that first of all we ask the players' interest. Because if we get the interest of the players where they would like to get better, most probably it will make our job easier. Először, amikor egy programot tervezünk, kérdezzük a játékosokat meg, hogy miben szeretnének fejlődni, mert ez mind nekünk is könnyebbé teszi ezt a tervezést. Good. What does it mean, deliberate practice? Mit jelent, ezt nem tudom, hogy fordítsam, hát az edzés tulajdonképpen. What do you think? Megmondom őszintén, ez a szó. What does it mean, the point 3, the deliberate practice? Mit jelent a 3-as pont a deliberate edzés? Nem tudom megmondom őszintén, hogy ez mi, megmondom őszintén. You already said before, some people Valaki said, mondta már ezt. if we practice with a purpose, that players come in and they know what we are going to do every day. Van egy célja az edzésnek, és a játékosok tudják, hogy miért jönnek be a terembe, és mit fognak csinálni. With clear targets, also, I would say, it becomes after, when you get used, it becomes a routine. How to organize the training, paying attention, everybody's need, or everyone's need. Ez egy szokássá fog válni, hogyha tudod a játékosnak az igényeit, hogy hogyan tervezd meg az edzéseidet, és innentől fogva sokkal könnyebb lesz az egész. I think that paying attention on working on the players' individual improvement into the group in everyday's training most probably is something that at the beginning can be a little bit difficult.
Tehát mindennapi edzésekkel dolgozni a játékosokkal, az elején ez nehéz lehet. But when we get used to it, de hogyha hozzászokunk, then it comes just natural and the things are flowing. Akkor egy idő után természetessé válik, és folyamatosak lesznek a dolgok. And in a process that we start 5 weeks ago, és azt a folyamatot, amit elkezdtünk 5 héttel ezelőtt, and let's hope it finishes in, let's say, May, és reméljük, hogy májusban fog befejeződni. When a player improves one thing during the 8-9 months we have them, hogyha a játékos egy dologba fejlődik az alatt a 8 hét alatt, vagy 8 hónap alatt, amíg dolgozunk velük, the whole team will improve at least 12 to 14 things. Az egész csapat az legalább 12-14 dologban fog fejlődni, mivel ugye annyi játékos van. And one thing I would suggest also, egy dolog, amit szeretnék javasolni, especially when we have perhaps it's starting 6 team that normally is stronger than the second starting 6. Tehát, hogyha van egy kezdő hatosunk, ami normális esetben erősebb, mint a második hatosunk, we have to pay a lot of attention on the second 6. Tehát akkor nagyon-nagyon nagy figyelmet kell fordítanunk a második hatosra. Because these are the guys who will make the team playing very good at the whole season. Mert ezek azok a játékosok, akik biztosítani fogják azt, hogy az egész csapat jól játszon a teljes szezon során. Therefore, when we are working professionally, it doesn't matter when we have a free place at the training facility, we should get the players who need a little bit of extra job or extra work, sorry. Tehát, hogyha van egy picike kis helyünk, időnk a teremben edzeni, akkor azt a játékost, amelyik fejlődni szeretne, azt be kell, hogy hívjuk a terembe. To help them to get better. Hogy segítsünk nekik abban, hogy jobbak és jobbak legyenek. And the last point is having a working method. Az utolsó pont az, hogy legyen egy munkametódusunk, egy rendszerünk. Where you can organize to work day by day to reach. Hát amiben dolgozunk nap mint nap, hogy elérjük azokat a célokat, amit kitűztünk magunk elé. Players who have been with us, they already know, there are 3 things which for me, I don't say that it has to be for everybody. Tehát van 3 dolog, ami nekem nagyon fontos, és a játékosok ezt már ismerik, de ő nem mondja, hogy mindenkinek ezt kell alkalmaznia, csak ő szeretné ezt elmondani. But deep inside, I think should be for everybody. De milyen ő úgy gondolja, ő saját maga úgy gondolja, hogy mindenkinek így kéne csinálni. That these 3 pillars are the foundation to make or to run a training with a good idea of improvement. Tehát az a 3 pillér van, ami azt az ötletet vezérli, hogy végrehajtsunk egy jó edzést annak érdekében, hogy folyamatosan fejlődjünk. Because it will put all the things that our situational sport paying into attention. Tehát ez minden olyan dolgot magába foglal, ami a mi sportágunkat jellemzi. And with all my respect, and I hope that I don't make any mistake what I would say, at the Paralympics, there is only one possibility of volleyball that we cannot play. Which one is it? Tehát, hogy a Paralimpián egyetlen lehetőség van, ahogyan nem tudjuk a röplabdát játszani, és ez melyik lenne, hogyha ő nem jól gondolja ezt? You can play volleyball with absolutely everything, but there is one thing that if we don't have, we cannot play. Tehát mindenre lehet tulajdonképpen röplabdázni, de van egy dolog, amik hogyha nincsen, akkor nem tudunk röplabdázni. Yes, szem. Igen, a szemünkkel, tehát hogyha nem látunk. Szemgolyó támadás. Yeah. Szemgolyó támadás. And then
This is the beginning of everything. Ez mindennek a kezdete. I will ask you please to think Arra kérlek benneteket, hogy gondoljatok arra, trainings for small kids, and I did a lot of mistakes. Tehát ő nagyon sok hibát vétett akkor, amikor kisgyerekeknek tartott edzéseket. To focalize the game on the players and give them every single minute the possibility to read the situation. Tehát, hogy megadjuk nekik a lehetőséget arra, és arra tanítsuk meg őket, hogy minden egyes lehetőséget megragadva, hogy olvassák az aktuális helyzetet. Olvassák az aktuális szituációt, és ezt most bemutatja. Tehát magyarán szóval vegyék észre, hogy mi történik, és a szemükkel lássák, hogy mi történik. And guys, I can throw the ball to the setters sometimes, and I'm sorry when I will speak what I would say now. Tehát ő tudja dobni a labdát a feladóknak, de azt mondja előre és elnézést kér azért, amit most mondani fog. And it's nothing against, but I only wonder why. Tehát semminek ellenére nincsen, de csak csodálkozik rajta. In women games, hogy a női mérkőzéseken coaches are tossing the ball to the setters at the warm-up of the game. Hogy az edzők azok miért dobálják be a labdát a feladó kezébe a mérkőzés bemelegítésekor. Does it mean that the girls cannot make it by themselves? Tehát ez nem azt jelenti, hogy a lányok nem tudják saját maguk bejátszani a labdát a feladóhoz. And why, instead of me, that sometimes I make it also because liberos are doing something else or the outsiders are doing something else. Néha ő is csinálja, de a liberok más csinálnak, a szélsők más csinálnak. Why in this damn easy drill I cannot give them the possibility to read from where the ball comes? Tehát, hogy egy ilyen egyszerű feladatban miért nem adom meg nekik a lehetőséget, hogy lássák azt, hogy egyáltalán honnan jön a labda, milyen irányból érkezik. I was playing myself very bad. Ő saját maga nagyon rosszul játszott. As a setter. Mint feladó. And I remember myself how difficult is reading when they serve from 5, reception in 1, and getting this possibility and play, because we tell the setter that with this ball we have to play the pipe, we have to play the quick tempo, we have to play the ball in 4, and we have to play the ball in 1 or 2, everybody at the same time. Igen, tehát amikor mondjuk az 5-ös helyről érkezik egy labda, és az 1-es helyen van fogadás, akkor ő, mint amikor feladó volt, hogy mennyire nehéz ebből a labdából érzékelni azt, hogy honnan érkezik a labda, és játszani különböző variációkat, 4-es helyet, 2-es helyet, centert, pipe-ot. And if we don't put the player, we will be sure that the pass will be always as I would like. Tehát, hogyha nem rakjuk ide a játékost, akkor a bejátszás vagy a bedobás az mindig ugyanolyan lenne, ami ugyanolyan lesz, mint amilyet az edző szeretne. But why I don't give the possibility of the player that he can practice and learn? De miért nem adom meg a lehetőséget a játékosnak, hogy ő saját maga gyakorolja ezt a bejátszást? Sometimes I am a little bit dreaming sometimes too much. Néha egy kicsit túl sokat álmodozik. But suddenly I wake up from the dream and I see Yanni Goralik. De fölébredik az álmomba, és látom, Yanni Goralik, a player from Germany that I took him from the volleyball school, that he didn't know how to play nothing. Tehát egy német játékos volt, akit az iskolából kiemelt, és egyáltalán nem tudott röplabdázni. And he's playing the European Championship now. And it's not because I'm good, not at all, because és most az Európa bajnokságon játszik, és nem azért, mert ő jó edző. We had the possibility to put him into a system that we could work with him. And then he did the way by himself. Tehát be tudtuk rakni őt egy olyan rendszerbe, amiben megadtuk neki a lehetőséget, hogy fejlődni tud, és ő ezt kihasználta. And I would say that, thank you, if just was a little example, but the point is that the possibility of reading and according what's happened with the ball program in the brain
Tehát maga az olvasás az megadja annak a lehetőségét, hogy az agyunkat beprogramozzuk abból, hogy látjuk, hogy mi történik, és utána mit kell nekünk tenni. And execute. És utána ezt végre tudjuk hajtani. The right choice requires a lot of experience. Tehát a helyes döntés az nagyon-nagyon sok tapasztalatot igényel. Therefore, we need to create a system Emiatt egy rendszert kell kreálnunk, rendszert kell létrehoznunk, where we are using this red program and execute ahol használjuk ezt a három dolgot, az olvasást, a programozást és a végrehajtást, as much as possible. amennyire lehetséges. And also, this is connected what's happening before the action, during the action, and after the action. Ez kapcsolódik ahhoz, hogy mi történik az akció előtt, az akció közben és az akció után. Then, once again, every single drill we think, there are no good drills but drills. Tehát minden egyes gyakorlat, amire gondolunk, azok nem jó gyakorlatok, hanem egyszerűen csak gyakorlatok. Needs to be organized in this idea. Like Tehát ennek megfelelően kell szervezni. read, program, execute. Olvasás, programozás és végrehajtás. Before, during the action, after the action. Hát az akció előtt, közben és utána. And you can see, as long as the level goes up, És láthatjátok, ahogyan a szint megy felfelé, this becomes very smooth, and you will see actions és ez that nagyon, players, you cannot imagine how, but they pick up balls. That és ez nagyon everybody thought- simává válik, ahol el sem tudod képzelni, hogy a játékos hogyan, de meg tudja játszani a labdát. Good. For me, there are perhaps few more. Tehát I let you read, ő neki ezek a pontokat írta fel, ezt a 6 pontot, lehet, hogy van több is, de neki ezek a fontosak. Bence, let the ball bounce. Hagyd lepattanni a labdát, Bence. What's happened when the ball bounce? Mi történik, hogyha a labda lepattan? Let the ball bounce again. Még egyszer hagyd lepattanni. The player can hear its noise, Okay. and then it changes its direction. Okay, bravo. Player will hear the noise, bravo. The ball will change direction, bravo. And I hope the crowd will be celebrating the point for my team. És reméli, hogy a nézőközönség ünnepelni fogja azt a pontot, amit az ő csapata szerzett. Because FIBB has a slogan which says, keep the ball flying. Tehát az FIB-nek van ez a szlogenje, hogy tartsd a labdát a levegőben. It's not allowed that the ball bounce on the floor, otherwise it's a point for the other team. Tehát nincs megengedve ugye a röplabdázásban, hogy a földre lepattan, mert egyébként az pont az ellenfélnek. And therefore, I cannot see anything starting or containing something where the ball bounce to start a point. Tehát nem tudok semmire gondolni, amikor a labda lepattan, mert ilyen nem létezik a röplabda játékban. There are 2-3 things that in our trainings I hope never happens. Tehát van 2-3 dolog, ami a mi edzésünkön sosincsen, sose történik meg. First of all, Az első, I never let the player bounce the ball and run after to set. Because if the ball bounce, the point is over. de sose hagyom, hogy lepattanjon a labda, és a játékos fusson utána, mert hiszen, hogyha lepattan a labda, akkor vége van a pontnak. Second, Második, I try that if we attack very exceptional situations without blocking and so, tehát hogyha mi támadunk egy nagyon kivételes helyzetbe, hogy például blokk nélkül,
that the player runs under the net to go for the ball. Because running under the net, it's a fault. Tehát, hogy nem hagyom, hogy a háló alatt fusson át a játékos, és menjen a labdájára, amit megütött, mert tulajdonképpen az a röplabda játékban egy hibát jelent, hiszen nem szabad átmenni a túloldalra. Another thing is this typical that, and we toss the ball. Hát ez a tipikus dolog, amikor rácsapunk a labdára egy jelként, és utána dobjuk a labdát. Because again, players need to read how the ball flies. So, I throw the ball, and then they can play. And a játékosoknak meg kell tudnia olvasni azt, hogy hogyan repül a labda. And the last thing is that when we play with a free ball, an extra ball, or situations that we play exercises with one side out plus a ball, amikor ingyen labdát játszunk, vagy magas labdát játszunk, vagy amikor átdobjuk a túloldalra a labdát, as much as possible that the ball which comes to that team always flies between the antennas and over the net, like normally happens in the game. Hogyha ilyen szituációkat gyakorlunk, akkor ugyanúgy kell menni a labdának a hálón keresztül a kettő antenna között, mint ahogyan az a mérkőzésen történik. On these 6 topics, or these 6 key, tehát ez a 6 kulcs és a 6 téma, amit fönn van ezen a szlájdon. I would like to concentrate a little bit more today, having an idea of the performance model. Even if we play under 14, there is somehow an idea how an under 14 team should play, or how a professional team in the extra league should play. A teljesítménymodell alatt azt érti, hogy hogyan kellene játszani egy U14-es csapatnak, vagy egy felnőtt csapatnak. And when we are talking about performance model, we would like to use the role models of the best players, let's say, in the world. Tehát amikor a teljesítménymodellről beszélünk, akkor a jó játékosoknak a példáját szeretnénk alapul venni, hogy ők hogyan röplabdáznak. And thanks God today, video, it's a fantastic source for the players to know what's going on the world. Tehát, hogyha videót néznek, akkor ez egy nagyon jó forrás a játékosoknak arra, hogy lássák, hogy a világban mi történik a röplabdázásban. And how is the game today? És hogy néz ki manapság a röplabda. This is the 5th set of the Olympic Games final. Ez az olimpiai bajnoki döntőnek az 5. szettje. And if we would like to see, or at least if I would like to see what's going on at the best level, hogy mi történik, this is nowadays how the teams are playing. Ez az, hogy manapság hogyan játszanak a csapatok magas szinten. Early before, my Serbian colleague from Balatonfüred was speaking about setting inside the antennas, if I understood Serbian right. Hát a szerb kollégám, aki a Balatonfüred edzi, az arról beszélt, hogy hogyan adjuk föl a labdát az antennához. And we would see, even in situations which are not very good, that very seldom ball is outside the antenna. Hogy azokban a szituációkban, amikor nem annyira pontos a bejátszás, akkor azt lehet látni, hogy az antennán kívül adják fel a labdákat. Valószínűleg már volt, miután elmondtuk. And then, as a general idea,
how we should orientate and how should we think about organizing the training, Tehát az általános ötlet, elképzelés, hogy hogyan szervezzünk meg egy edzést. the light blue about specificity, the yellow, which is about the game phases, and the green one, which is the training methods. Tehát a három karika, ugye a kék, ami a sajátosságot mutatja, a sárga, ami a játékfázisokat, és a zöld pedig, ami az edzési metodikát. Are the things we should pay attention the most at the moment we work. Tehát ezekre kell a legjobban figyelnünk akkor, amikor elkezdünk dolgozni. The game phases is divided inside out and breakpoint. Tehát a játékfázisok azok két részre osztanak, az egyik az ugye a side out, a másik pedig ugye a breakpoint. Ezt nem fordítom külön. Except Marta, you are excused, you already answered. In this side, why did I make the side out picture bigger than the breakpoint picture? Miért nagyobb a slide-on a side out-nak a képe, mint a breakpointnak a képe? What do you think? Mit gondoltok? Hát ezen a slide-on látható kettő kép. Az egyik kép ugye a side out-ot mutatja, az a kép ugye nagyobb méretű, még a másik oldalon a breakpoint van, ami meg egy kisebb méretű kép. Miért rakta nagyobbra a side out-nak a képét, mint a breakpointnak a képét? Mit gondoltok? Tehát magyarán szóval fontosabbnak gondolja. It happens more often during the game. Bravo. Side out gives almost the 65-70% of the points in one set. Tehát a side out, a nyitásfogadásból való támadás az egyszerűen a pontoknak majdhogy nem több mint 65%-át adja. And if we need to divide side out, És hogyha meg kell osztanunk a side out-ot, to, let's say, we want to organize the training of side out in a younger group. tehát mi szeretnénk egy olyan edzést tervezni, ami a side out-ról szól egy fiatalabb csoportba, And we cannot play all the time 6 against 6. és nem tudunk mindig 6-6 ellen játszani. How would you organize the side out training? Hogyan szerveznél meg egy olyan edzést, amin a side out lenne az elsődleges? Which would be the priorities for you to organize a side out training? Mik lennének a prioritások, amikor egy side out edzést szeretnél szervezni? Ez kérdés? What do you think? Mit gondoltok? Egy picit hangosabban, hogyha van. Which are the parts that you divide the side out? Milyen részekre osztod a side out-ot, tehát a nyitásfogadásból való támadást? Reception. Is it the first? Ez az első? No? 800 igen. Service. Service comes from the other team. The first thing to execute the side out is the reception. Tehát a slide out-nál az első, amit végre kell hajtani, az a fogadás. After reception, what comes? Fogadás után mi történik? Setting. Feladás. And after? És utána? Attack. Támadás. After the attack? Támadás után mi történik? The covering. Az ütésbiztosítás. Bravo. So, we know this. Ezeket mi Everybody tudjuk. knows. Mindenki tudja. Then we have to make it as a system. Tehát ezt kell beraknunk egy rendszerbe. Yeah? And then, És akkor?
when I didn't know much how to work, I was frustrated. Tehát amikor nem tudtam még az elején, hogy hogyan kell dolgozni, eléggé frusztrált voltam. And then I realized, talking with more experienced coaches and so, that És utána rájöttem arra, miután beszélgettem nálam sokkal tapasztalt edzőkkel. what's the thing we would like to have with our reception? What's the first target? Mik azok a dolgok, azok a célok, amiket szeretnénk elérni a nyitásfogadásunkkal? Mi az elsődleges cél a nyitásfogadásban? Don't get an ace. Bravo! Second, Második. you are very close. Not an ace, Not an ace and and after, who plays libero? Who plays libero? Ki játszik liberót? Bence, in reception. Where's Bence? Nyitásfogadásban. What we want in reception? Mit szeretnénk a nyitásfogadásban? Mit akarunk a nyitásfogadásban? Tulajdonképpen ez a kérdés. Hát elsősorban nyilván az, hogy a mit értelmünkön maradjon a labda. Nyilván az a legjobb, hogyha tökéletes, de hálótól egy picit messzebb, hogy a feladó pontosan tudjon feladni, tudja kezelni a labdát, ne legyen. This is the perfect. Yeah. Ez ott tökéletes. Igen, van a tökéletes, ugye van a nyílt labda, ami ott a 3-as vonalon van körülbelül, de még a pálya közepén. It's the open ball. This is an open ball. We call it open ball. It's a negative. So, we don't have an ace, and we didn't bring the ball on the other side. Tudtunk ezt, és nem pattant át a nyitásfogadás követően a túloldalra a labda. As much as the ball is in our side, what can we do? Hogyha a labda mit ér fel, mit tudunk csinálni? Play. Játszani tudunk vele. We can build a setting and an attack. Mi tudunk végrehajtani feladatot, vagy előkészítsük vele a támadást. So, I care a lot working the reception technique. Tehát én nagyon sokat foglalkozom a nyitásfogadással. But you know, Russia, silver medal, Tehát Oroszország, aki ugye ezüstérmet szerzett az olimpián, Argentina, bronze medal, Argentína pedig bronzérmet, were with the lowest reception percentage at the Olympic Games. Longest reception? The lowest, Lowest. Nekik volt tehát a két csapat, az oroszok és az argentinok, akinek a legalacsonyabb volt a pontos nyitásfogadási százaléka, ők ezüst és bronzérmet szereztek az olimpián. and then, when you don't get an ace, Hogyha nem kapsz ászt, and you don't bring the ball on the other side, és nem pattan át a labda a túloldalra, you can score points with attack. akkor a támadással pontot tudsz szerezni. So, generally speaking, Általánosságban szólva, we don't care as a team, and we don't suffer as a team nem érdekel minket és nem szenvedünk attól, mint csapat, about the reception. hogy a fogadásunk nem tökéletes. I make a joke sometimes that if the opponent team is serving good, Tehát, hogy néha viccet csinálok abból, hogyha az ellenfél az nagyon jól szervál, and we have the ball here, és hogyha ott van a labda, I often joke with them that it's raining lemon, we should make lemon juice, tehát, hogy ez but we shouldn't cry. egy ilyen hulló citrom, és ebből nekünk kell csinálnunk egy citromlevet, de semmiképpen sem kell sírnunk miatta, hogy rossz lett a nyitásfogadás. Because Gerge and Iago, they need to work with such a balls, and also we need to know by studying the game
which is our percentage of perfect balls, open ball, bad ball, and work according our level. Tehát, hogyha folyamatosan figyelemmel kísérjük a saját játékunkat, akkor pontosan tudjuk, hogy a nyitásfogadásaink hogyan alakulnak, mennyiben jó a pontos, mennyiben jó a közepes, és mennyiben jó a rossz, és nekünk ennek megfelelően kell dolgoznunk. Because when the ball is good, mert hogyha a labda pontos, let's say again having the reference from the Olympic Games, between 67 to 75, even 80% of the balls are point. Tehát, hogyha pontos a bejátszás, akkor kiindulva ismét az olimpián tapasztalatokból, olyan 70-80%-a ezeknek a bejátszásoknak ponttal végződik. What makes the difference is how the teams handle the balls which are at the 3 meters or away. Tehát ami a különbséget okozza, az az, hogy hogyan vannak kezelve azok a labdák, amik 3-ason kívülre mennek, tehát pontatlan bejátszások. Ez az, ami a különbséget teszi a csapatok között. So, to sum up, hogy összefoglaljam, we can say from side out, reception, setting, and attack as a priorities. Tehát, hogy összefoglalja a side out-nál, a prioritások az a nyitásfogadás, a feladás és a támadás. What's the priority at the break point? Mi a prioritás a breakpointnál? Central group. Középső csoport. What would be your priority for the... Mi lenne a ti prioritásotok, hogyha a breakpointról beszélünk? What do you think? Tehát, hogy tovább tudjuk játszani, that we can continue to play. Okay, but if we can continue to play, what has to happen before? Csaba, what's up to happen before? Tehát, hogyha tovább tudjuk játszani a labdát, mi kell, hogy megtörténjen előtte? We have to defend. Before defense? The service. Yeah? Serve. So service, once again, is the first thing which can bring us points. Tehát a szerve az első dolog, ami pontokat hozhat számunkra. And what I realized by making a kind of analysis of the Olympic Games, tehát amit észrevettem, amikor egy analízist csináltam az olimpiai játékokról, a touch of the level of the service, which was very consistent, tehát a szervának a szintjének a minősége, ami eléggé állandó volt. Once again, she is very right. How much the teams, even in men volleyball, how much the teams defense. Tehát összefüggésben van, hogy a nyitásnak a százaléka, a teljesítménye azzal, hogy utána hogyan fogunk tudni abból védekezni. So, then I think it's important on the side out, reception, setting, and attack, plus service that Jotza before said service also, which normally, if we have a good service team, normally the reception also will be able to handle. Tehát, hogyha jó szerváló csapatunk van, akkor valószínűleg meg fogjuk tudni oldani a nyitásfogadást is. And when we build up the structure of the training, ha felépítjük az edzésnek a struktúráját, again, when we divide how to practice the break point, we should consider that the break points start from the service, very important, how we organize and structure the block, the defense. Igen, hogyha a breakpointról beszélünk, és szeretnénk felosztani magát az edzésnek a struktúráját, akkor kezdjük mindenképpen a szervával, utána következik a blokk, és utána pedig a védekezés. So, I was preparing a little video, but I will skip it. Bekészített egy videót, de most azt inkább átlépjük. And then, we have
For training methods, tehát az edzés metodika, 4 different things to take care. tehát 4 dologra kell figyelni. The first is the competition. Az első az ugye a versenyeztetés. This is the biggest and the most important thing which give us the best feedback possible. Tehát ez a legfontosabb dolog, ami a lehető legjobb visszajelzést fogja adni számunkra. And with all my respect, I would like the federation to listen sometimes, perhaps, or wherever. Tehát minden tiszteletem, de szeretném, hogyha néha a szövetség meghallgatna. In Hungary, we compete not enough. Tehát Magyarországon nem eleget versenyzünk. I have the chance, by luck, once again, in our Olympic team now, which got the bronze medal, Tehát önnek szerencsére van arra lehetőség, hogy abban az olimpiai csapatban, tehát az argentin csapatról beszél, aki most ugye az olimpián bronzérmet nyert. in different moments, I had 3 players of them. Bruno Lima, which was the best opposite at the Olympic Games. Tehát 3 játékossal dolgozott együtt abból a csapatból, aki az olimpián bronzérmet nyert. Az egyik volt a Bruno Lima, aki átkolt játszott ebben a csapatban. Christian Poglachen, who is one of the outsiders, who is the one who comes in the rotation. Az egyik szélsőidő volt. And Martin Ramos, that nobody knows what he is doing, because he's a middle blocker, but he can play opposite, he can play wherever you need, he will be for. Tehát Martin Ramos nevezetű játékos, aki tulajdonképpen bármilyen poszton bevethető. But what I can tell you 100% is these kids, when they were 14, 15, 16, until 20, they were not playing less than 100 games per year. Tehát a kisgyerekek azok sokkal kevesebbet játszanak, mint mondjuk 100 mérkőzés per év. Lucas is part of this kind of generation. You were born which year? 96. Lucas az ennek a generációnak. He's the same generation of Bruno. Were you with Bruno at the juniors, at the youth? Yeah? Bruno Lima. Bruno Lima. Együtt játszott a Bruno Limával. And then, beside all the training we can do, players learn because they play a hell of games during the year. Tehát amellett, hogy nagyon sokat edzünk, a játékosok abból tanulnak legtöbbet, hogy nagyon-nagyon sok mérkőzést játszanak egy évben. When I started to coach juniors, normally I was 8 a.m. Saturday and Sunday on the road to play at least with my under 14, 16 or 18, depending the day, at least 5 games per day. Best of 3 sets, 5 games per day. Tehát amikor fiatalokat edzett, akkor minden hétvégén úton volt, szombaton és vasárnap is reggel 8 órakor, és játszottak a csapatai minimum 5 mérkőzést per nap, és ezek a mérkőzések 3-4 szettre mentek. And all these kids are very healthy, they have families, and nobody die because they play 5 games a day, instead of being 8 hours in front of Netflix, Xbox, or whatever. Tehát a szüleik egyáltalán nem. It's our responsibility as a coaches to bring the young people to play. And we should push the federation as much as possible to do this. Tehát a mi felelősségünk, hogy behozzuk a gyerekeket a tornaterembe, és hogy röplabdázzanak, és nyilván nyomást kell gyakorolnunk a szövetségre, hogy minél több lehetőséget adjanak erre. Global and synthetic, which are 6 against 6, or small kinds of games, a globális és a szintetikus az leginkább arról szól, hogy játszunk 6-6 ellen. are a lot more related to the game than the analytic exercises. Sokkal inkább a játékhoz kapcsolódó pontok, mint az analitikus gyakorlatok. Because, gives a lot of feedback of the real game. I can play a boy in front of the wall, 100 touches, but he won't learn how to set. Tehát a maga játék az adja a legtöbb visszajelzést, játszhatok a falval szembe, érzetek több százat, de nem kapom meg ugyanazt a visszajelzést, mint hogyha a játékban tenném meg ugyanezt. And then, guys, we start setting, please, with no bounce. We keep ball inside the antennas. We just set
and we catch the ball and run on the other side. Fogadások mennek 4-es és 2-es helyre, úgy anélkül, hogy a labda lepattanna, és tartsuk a labdát az antennán belül. Everything what we can do with the ball to start the training, we will do it with the ball right away. Tehát minden, amit meg tudunk csinálni, azt mindjárt egyből a labdával kezdjük, mindjárt az edzés elején. Mamma corazón. Bravo. Good. Alto. Bench stay in 6. Iago. Ja, bocs. Földök egyesen, 6-os helyre pörgetjük a labdát. Tehát kezdjük a szervából, megy a bejátszás. Tehát ezek azok a gyakorlatok, amit mindjárt elkezdünk, hogy menjen az alkarérintés, és menjen a föladás, maga a páros labdakezelés, és semmiféle visszajelzést nem ad, ő ezt nem alkalmazza. Menjen még most 4-esre, felváltva menjen az ütés. Okay. Okay? Just, good set, a little change. What we would like to work this year is that our liberos stay in 6 as much as possible. Our outsiders, they will take position 5. And then we are working with these, let's say, warm-up exercises that they start controlling the ball a little bit. Then we will put players to attack the ball from the other side of the net with a little jump. And suddenly, in 5-6 minutes, we are fully ready to start playing volleyball, I would say almost like 6 against 6. We don't need any pepper where it doesn't have big feedback more than attacking and controlling the ball for nothing. Yeah, because what we want to do is keep the ball, set the ball, and attack the ball. So then, what I will ask you, Hama, you will say only in 5 now. Az idei évben azt a változást eszközölték, hogy a libero a 6-os helyen van, a szélső játékos védekezik az 5-ös helyen, és mindjárt az edzés elején ezzel a úgynevezett bemelegítő gyakorlattal kezdenek el dolgozni, ahol mindjárt van ütés a gyakorlatban, védekezés a gyakorlatban, feladás a gyakorlatban, és hogy 5-6 perc után a játékosok már majdhogy nem teljesen készen állnak arra, hogy teljesen játékszerű gyakorlatokat hajtsanak végre, hiszen már bemelegedtek. Muy bien. So, we will start easy. Marco, you attack. When he attacks, I go with the crossing step for the defense, and then from the defense of position 5 or position 6, we play. We play and we go on. Why I put the antenna? Because I want the players, now that we are not really blocking, to have an idea when the set is inside, we should go cross-court.
When the set is at the window, we could play the line. Like it happens in the game. Tehát úgy indul gyakorlat, hogy egy ütésre indul abba egy védés, utána pedig már keresztül fog menni a gyakorlat. Az antennát azért raktuk fel még egy antennát belőle, hogyha a föladás a kettő antenna között van, akkor vonalat üssenek belőle a játékosok, hogyha a belső antennán belül van, akkor pedig keresztet üssenek belőle a játékosok. Tehát, hogy adjunk neki egy viszonyítási pontot ahhoz, hogy a különböző helyre érkező feladásokból milyen ütést válasszanak. Okay? So, this gives an idea to recognize the player on this read, program, and execute. If the ball is seen, suddenly the true block person, go with the Marco. Hogyha a labda belül van, akkor hirtelen a kettes blokk. The true block person, if I would like, let's say, to play block out, is not this guy anymore. Is this guy the one I have to play against? Tehát, hogyha egy blokkautót szeretnék ütni belőle, akkor nem a szélső játékosnak a kezéről akarom kiütni, hanem a center játékosnak a kezéről kell kiüssem, hiszen belül van a labda. And perhaps these are little helps we can give at the player, kind of analytic things inside the playing situation. Tehát ezek a kis ötletek és gegek, amit tudunk adni a játékosoknak, ilyen analitikus szituációkban, hogy segítsük őket. Go out to attack. Listo, let's go. Bop. Oh, bravo, Hammer! Yeah. Ah, go, Hammer. Go. Dale. Eso. Bravo. Lehet látni, hogy a játékosok mondják egymásnak, hogyha rövid a feladás, és alul milyen támadás várható, tehát itt már megvan az, hogy olvassa a játékot, a védekező játékos, és bemondja, hogy milyen támadás fog következni abból az adott feladásból. Good. Muy bien, alto. Guys, it's not the best volleyball yet. Really? It's not the problem. Mi nem a legjobb labdát akarjuk most, ez nem gond. But why I would not allow them to use every single minute of the training to start reading liberos reading situation about short balls, out balls, on playing the game. Tehát nem kell jó, a liberóknak mindig mondja, hogy olvassák a játékot, de inkább az, hogy hagyja őket játszani a játékot. Another thing that we would like to change a little bit this year is that when we place libero in 6 and setters are making defense, for liberos here it's easier to run for the ball and set to 4 and to 2 or to 1 because it's a shorter distance. First. A liberót azt azért játszhatjuk a 6-os helyen, hogyha ő kényszerül arra, hogy mondjuk például, hogyha védekezik a center, és neki kell feladni, akkor sokkal könnyebb legyen neki feladni a 4-es, 2-es és 1-es helyre, onnan a pálya közepéről, hiszen sokkal kevesebbet kell futni a labda után. And it can be as well to run and set after a defense with bagger because the distance is shorter. Tehát sokkal könnyebb lesz neki alkalmérintéssel feladni, mert sokkal kevesebb távolságot kell szaladni a labdáért, még akkor is, hogyha benn van a bejátszás a 3-ason belül. And the most important reason I would like to play liberos in position 6 is because as the middle blockers are the captain on the net, how we play the block and the defense,
If they are liberos, they're supposed to be the best players in defense as well. And they can rule how we play defense, and they are from here able to see if the ball is at the pin, if the ball is short, if the ball is wherever it happens. Tehát, hogyha azt szeretnénk, hogy a hálónál a centerünk legyen a kapitány, a vezető a védekezésben, az a legfontosabb, amit kiemelt itt a libero játéknál, akkor azért tesszük be a liberót 6-os helyre, mert ő onnan sokkal jobban látja a játékszituációkat, és sokkal jobban tudja irányítani a hátsó sort, illetve a védekezést. Guys, no, you are in 5, Hama. You are punished. Hamza just returned from Morocco yesterday night. He hasn't practiced yet, that's why he will be, but we will try not to do much. Hamza az pénteken érkezett Marokkóból, úgyhogy nem edzett a csapattal, emiatt egy kicsikét. Often, to start side out, or to start service and reception, we will start with 2 or 3 players. Now I will make like 5 against 5, but also to start warming up the shoulder, instead of players hitting the floor for 5 minutes, sorry to do bullshit. Tehát, hogy mindjárt, amikor a nyitás-fogadású gyakorlatokat végezzük, akkor egyből már nyitással kezdünk, és nem pedig a földre ütögetjük a labdát, mert ez semmit nem ér. I will ask them to start serve reception, and we start playing serve reception, and then we go 5 against 5. Let's go. Először kezdünk a nyitás-fogadást, könnyű nyitásból, és utána pedig megy a játék 5 ellen. Play. Eso, bravo. Up. Come on. Play, vamos, Hama. That's okay. Service. And we can, when the ball finish, we can go back and forth. In this way also, quickly, we ask the setters, we can play 1 service from 5, 1 service from 4, all the situations possible, and then we are growing up and building up the training by playing all the time. Let's go. Lehet itt a nyitást az 1-es helyről, az 5-ös helyről, és akkor úgy felépítjük a játékunkat. Most megcserélt a másik oldalon a sor. Play. Ki első soros volt, elment hátra, aki hátsó soros volt, az előre jött. Bravo. Service again. Why this team is serving? Again. Alto. Why this team serves again? Miért nyit ismét ugyanez a csapat, aki az előbb nyitott? Because they won the point. These kind of little things, we should rule right away. If we are inside out, we didn't get it, they serve again. We get it, we serve. Side-outban vagyunk, és nem nyertük egy pontot, akkor ismét a nyitó nyit. Ha megnyertük, akkor ugyanúgy, mint a mérkőzésen, akkor mi szerválunk. Oh, so now, service again, dale. We don't show. Out, we serve, dale. Yeah. Good job. Bravo. I know. Okay. Alto. Okay. It's okay, guys. It's okay. I know that we just started. So, in this kind of idea, because I'm hurrying up, thank you guys.
What we normally do in these kind of things, normally we will work on, let's say, set a 2. How we play the side out. We will add the second ball, a third ball to play the attack combination. We will add the second ball, third ball, having the idea what's happening in this game phase when the ball is here, when the ball is here, when the ball is here, to give the players the possibility to somehow have the same situations as happen in the game. Tehát, hogy azért gyakoroljuk ezeket a gyakorlatokat, állásokat, hogy mi van akkor, hogyha hogy a 2-es hely felé érkezik a labda, a 3-as hely felé, vagy az 5-ös hely felé, hogy egyre inkább szimuláljuk azokat a helyzeteket, amik a játék során találkoznak a játékosok. So, you serve, then when the team gets the side out, we will play a second free ball on perfect situation that we can run position 1, pipe, and position 4. A nyitásfordulás követően jön egy labda, hogy tudjuk gyakorolni a támadást, a pályán, támadást, ha lenne. Egyes támadást. Out. It doesn't matter the reception quality, we need to manage with the attack. Bap. Nem számít a nyitásfogadásnak a minősége, le kell tudni menedzselni a támadással. So, we serve, free ball, bap. Így elvadva. Good. When we have the antenna as a reference, if we see the ball inside the second antenna, it's also a clear possibility for position 1 to read that they cannot attack the line anymore. So I can make a little step, I can be aware about the tip, I can be aware about the dunk of the ball, for example. Yeah, service there. Tehát a belső antennák adott segítség, ha a 2-es helyen blokkoljanak is, hogyha be, akkor onnantól föl tud készülni egy ejtésre. Bravo, va. Good job. We side out here because the first ball was a side out. Gabo, you can serve. Can you? Ott a nyitásban az első labda az egy side out volt, és azt az a csapat nyerte meg. Can be. Sí. Va. Bravo. First. Good. Good attack. Free ball. Va. Now we stress the tempo. And we are getting good now, eh? Bravo. We serve here, guys. Eso, Marquinhos, you serve. Okay. Bravo. Bravo, good cover. Bravo, good job. Good job, bravo. So, thank you. Guys, everything, or as much as possible, we should be on game situation, on playing situation. Tehát mindent leginkább, amennyire lehet a játékszituációhoz hasonlóan gyakoroltassunk. How much time shall we? 10 minutes, bravo. 10 more minutes. Then we can build up these kind of exercises to make improvement. Normally I will call these exercises for learning and progressing, which is also a good feedback, because positive feedback, it's like a glue, you know? Ezeket a gyakorlatokat föl tudjuk építeni, úgyhogy a tanulás és a fejlődés
és ebből kaphatunk vissza pozitív visszajelzéseket, a pozitív visszajelzés ez pedig olyan, mint egy ragasztó. Positive feedback is a glue because fix the learning process. A pozitív visszajelzés az egy ragasztó, mert fixálja a tanulási folyamatot. And then the global and the synthetic, which we can, let's say, divide the game in small situations like serve reception attack against block, and we can make like 3 against 3, 4 against 4, or here now 5 against 5, help also to get a lot of repetitions. Tehát ezeket a gyakorlatokat tudjuk végezni és külön-külön is, hogy nagyon sok ismétlés számunk legyen belőle, de gyakorlatilag többet is megvan az a megfelelő ismétlés szám, amire szükség van. The game management situations or the mentoring when we are bringing a player alone or 2 players alone to work in some specific movements like, I don't know, short, the crossing steps for the short defense, how we move, the setters that sometimes needs some extra repetitions. After the training, 5 minutes for a few more services, for a few more attacks, when players need something, we should pay attention at this little need of the players, because at the end of the season, when Benya is making 3, 4 extra attacks every day during 120 trainings, it's a huge amount of help that at the end of the season should pay back. Beszélünk és a mentorálásról. A mentorálás alatt azt jelenti, hogy most már külön munkát, időt hagyunk legfőképpen az edzéseknek a végén arra, hogy a specifikus dolgokat, ami egy játékosnak külön kell, például a feladónak az, hogy mondjuk belépjen egy pontot alapjátszás után térségnek a keresztütés, vagy a védekezőnek a pontos helyre helyezkedés, hogy ezekre adjunk az edzés végén egy 5 perc időt. Edzés végén adjunk erre egy 5 perc időt, és utána, hogyha ezt megadjuk nekik, akkor ez a szezon végén ez vissza fog jönni, ki fog fizetődni. No, Yusuf here. In such a way, I know that perhaps you expect more different drills or more combinations, but in a hurry like this is not so easy. Tehát alapvetően több kombinációt és különböző olvasást szeretne bemutatni, de ezekben a helyzetekben nem annyira könnyű ezt megmutatni. As much as possible, specific with the game. Amennyire lehetséges, game-specifikusnak kell lenni a gyakorlatoknak. Játék-specifikusnak. Eso, bravo. Bravo. Eso. No salte. Okay. Now we will play, and if we want to increase, let's say, the intensity, also sometimes depending the targets or the goals of the training or wherever, we will play side out here, plus a second ball to build up the defense and transition to keep the team playing side out and then playing block and defense. So we will play a defense here. Bob? Ha növelni akarjuk az intenzitást, akkor egy nyitásfogadást követően dobunk egy labdát a védekező oldalnak, hogy legyen egy kivédekezett labda, és abból indítsanak egy támadást.
Play. Good. Go, Patrick. Bravo. Service. Yep. Ooh. Yusuf there. And then, and this is the last. When we have the purpose, we can put, okay, you need to win the side out, you need to win the second ball, otherwise the team plays side out again. Tehát adhatunk egy célt is a gyakorlatnak, hogy meg kell nyerned a side-outba az első labdamenetet, vagy pedig kapsz egy újabb labdát, amit meg kell csináljál. Okay, last service. Utolsó szerv. Good. We go on the defense. Muy bien. That was the last ball. Thank you very much. Ez volt az utolsó labda, köszönjük szépen. It was short. Of course, I think that the idea can be longer, but that was the time I was given. Once again, thank you very much. It was always a pleasure, and see you the next time. Lehetett volna hosszabb is, de ennyire volt időnk a mai napon. Köszönjük szépen. Sziasztok. Thank you, guys. Köszönjük. Meghalt az elem. Köszönjük szépen Rubennek és Balázsnak, nem tudom, lehet-e hallani. Ne felejtsétek aláírni a jelenléti íveket a kilépő oldalon is, és mindenkinek sikeres szezont kívánok!